Műsorunk e-heti részében a február 22-i képviselőtestületi ülés telekeladással kapcsolatos napirendi pontját érintő tanácskozás folytatását láthatják. Városháza című magazinunk legutóbbi részében dr. Kiss Csaba Kalocsa városi edzőjének hozzászólásával ért véget, aki felhívta rá a figyelmet, hogy az értékbecsülő, aki felmérte a szóban forgó ingatlant, több mint 20 éve együtt dolgozik az önkormányzattal, amely során munkájára nem volt panasz. A folytatásban Simon Zoltán kapott szót, aki elsőként képviselőtársa Szabó Balázs őt megelőző felszólalásában talált kivetni való pontot. Először azzal kezdeném, hogy képviselőtársam eltévesztette, hogy hol van. Ez képviselőtestületi ülés és nem jobbikos kampánygyűlés. Ez lenne az első megjegyzésem. A második pedig, hogy pontosan azért, hogy az elmúlt testületi ülésen kérdések merültek föl a területtel és az épülettel kapcsolatban. Képviselőtársaim, akik kim voltak megnézni személyesen, én sajnos nem tudtam kimenni, de a képviselőtársaimtól azt a tájékoztatást kaptam, hogy az az épület egyáltalán nincs is annyira rossz állapotban. Egy közel 1000 négyzetméteres óriási épületről van szó, elég nagy területről, és ne felejtsük el, hogy ez a terület hol van. A Paks 2 építkezés megkezdésével, és reményeink szerint a híd megépülésével, a hídra fölvezető út ott fog elhaladni a terület mellett. Én megmondom őszintén, hogy én ezt inkább egy üzleti jellegű befektetésnek tartom, mint annak, hogy ott egy vállalkozás létrejöjjön. Annak ellenére az úr, aki benyújtotta a pályázatot, nem volt különösebben meggyőző, amit elmondott. Annyira speciális munkaerőt igényel ez a tevékenység, hogy Kalocsát gyakorlatilag 2-3 ember tekintetében érintené a vállalkozásnak a munkaerő, tehát a munka igénye, a munkaerő felvétele. Ugyanakkor én nem akarom a értékbecslő úrnak a szakértelmét és a munkáját kétségbe vonni egyáltalán, de én úgy érzem, hogy ez a terület sokkal többet ér, ez az összeg most ennyi, de 1-2-3 év múlva lehet, hogy ennek a többszörösét éri. Én nem értek egyet ennek a területnek az eladásával. Köszönöm szépen. Jó, még egy dolgot, mielőtt Szabó Balázs képviselőnek visszaadnám a szót. Ha az ingatlan értékesítésre kerül, akkor az építménynek a területe, illetve a betervezett további építmény, amit létesíteni kíván, évi 700.000 forint építményadó bevétel az önkormányzat részére, plusz az iparűzési adó. Erre csak fölhívom a figyelmet. Szabó képviselő úr, de csak azzal a megkötéssel, hogy önkormányzati ülésen vagyunk. Kérem, önmérséklet. Köszönöm szépen. Annyit szeretnék mondani, hogy én sem minősítettem egyetlen egy értékbecslő munkáját sem. Én általánosságban mondtam véleményt értékbeslésekről. Ha jól emlékszem, nem szóltam. Nem ja. Mondtam konkrétan, hogy ezt az értékbeslést én nem minősítettem. Annyit mondtam, hogy szerintem ez kevés ezért a területért, és általánosságban beszéltem az értékbeslésekről, és így van, elnézést kell kérnem Simon Zoltán képviselőtársamtól, nagyon elvetettem a súlykot. Köszönöm szépen. Köszönöm. Bolvári Ferdinánd képviselő úrnak adom el a szót. Köszönöm a szót, polgármester úr. Amikor én első alkalommal olvastam ezt az ajánlatot, megkeresést, én nagyon örültem neki. Végre a repülőtér mellett nem egy lovarda, egy rallipálya, nem egy húsüzem készül befektetni, hanem egy repülőtérrel kapcsolatos tevékenység. Biztos vagyok benne, hogy ha létrejönne ez az üzlet, akkor a repülőterünk fölértékelődne egy kicsit, vonzaná továbbiakba azokat a vállalkozásokat, turistákat, akik a repüléssel kapcsolatos tevékenységet folytatnak. A helyszíni szemle alapján igen, minnyáján meggyőződtünk róla, hogy ez egy nagy terület, és jó helyen van. Én nagyon örülnék neki, hogyha ez a vállalkozó itt be tudna fektetni, viszont édesanyám annak idején azt mondta nekem, hogy az első lányt nem muszáj feleségül venni, tehát én azt gondolom, hogy
lehetne ezért többet kapni. A vállalkozó nincs itt sajnos, nem tudjuk neki felajánlani a lehetőséget, hogy ajánljon erre az összegre többet, de én azzal fogom elutasítani, hogy hát ha megérő neki többet, én ennyiért nem tudnám megnyomni az igen gombot. Ez kevés ez a pénz, ezért a területért. Köszönöm. Jó, van-e még? Dr. Félvi Géza képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület. Igen, sok ellenérv elhangzott itt az eladásra kapcsolatosan. Ezeket nem akarom ismételni, én egy dolgot szeretnék mondani, hogy a bizottsági meghallgatáson az ajánlattevő ugye eljött, és elmondta, hogy mit szeretne csinálni. Nekem az úgy hangzott, hogy ez egy nagyon szép terv és szép vágy, csak nem érzékeltem mögötte azt a valós tartalmat, hogy ezt meg is tudja valósítani. Én rákérdeztem, hogy milyen konkrétan, milyen kötelezettséget tud vállalni erre a megvalósításra, és azt mondta, hogy nem tud. Tehát nála sem kialakult még, sőt az is elhangzott tőle, hogy ugye bizonytalan a vállalkozásoknak a gazdasági évei, úgyhogy nem tudja, hogy milyen ütemben tudná ezt fejleszteni. Úgyhogy én is úgy gondolom, hogy ennek az ingatlannak az értékesítése az korai. Nem vagyok a fejlesztések lehetőségének megteremtése ellen. Igen, hívjunk ide vállalkozókat, fektessenek be kalocsán, fejlődjön, de akkor az tényleg olyan tartalmat tudjon mondani, és igenis vállaljon olyan kötelezettséget, hogy milyen vállalkozást csinál, hány főt foglalkoztat, és ez legyen szerződésbe rögzítve, ne úgy csak, hogy igen, hát ezt szeretnék. Én is nagyon sok mindent tervezek, úgyhogy nem volt sajnos meggyőző az ajánlata. Köszönöm. Képviselő tudja, hogy minden egyes szerződésbe kötünk egy záradékot, a megvalósítási záradékot és visszavásárlási jogot. Ezt csak azért mondom, hogy köszönöm, hogy felhívta a figyelmünket, de ez minden egyes szerződésnél így van. Tehát aki meghatározott időn belül nem teljesíti, amit ő vállalt, attól visszavásároljuk, visszaveszünk a területet. Jó, van-e még? Meghallgattuk pro és kontra, a második alkalommal is én kérem a képviselő testületet, hogy szavazzon a kérdéskörbe és döntse el, hogy igen vagy nem. És ennek megfelelően fogjuk a következő taktikát kialakítani. Aki támogatja, az igennel szavazzon. Öt igen, nem öt, és tartózkodott kettő, várjuk a következő befektetőt. Köszönöm szépen. Következő napi rendi pontunk, 16-os, Kalocsa 3025 per 58 és 3025 per 59 szervezi számú beépítetlen terület ingatlanokat érintő telekhatár rendezés és területrész értékesítése, ez szintén napelemes kiserőmű létesítésére. Előterjesztés mindenki előtt ott van. Megkérdezem, hogy tisztázandó kérdés ezzel kapcsolatosan van-e. Tessék? Tudom. Polári Ferdinánd úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Feltételezem, hogy a vásárló jelölt úr van itt, Felnagy urat ismerjük, Kalocsai. Azt szeretném kérdezni, hogy ennek az erőműnek mennyi lesz az éves bevétele? Azért kérdezem, mert ugye számolnunk kellene azzal, van erre, ugye az áram az kiszámítható nagyjából. Mennyi iparűzési adóra számíthatunk mi? Jó, van-e még más kérdés? Szabó Balázs úr. Köszönöm szépen a szót. Itt a vételi szándék harmadik pont D szakaszában, ugye, hogy a betáplálás és a hálózat csatlakozási kérelmem lett beadva. Ez akkor elbírálásra került? Ez...
Szóval akkor még nem tudjuk, hogy egyáltalán a kérelem... Értem. Jó, köszönöm szépen. Jó, Török Ferenc képviselő úr. Kérek csöndet. Török Ferenc képviselő úrnak adom el a köszönöm szót. A szót, polgármester úr. A négy napirendi ponttal kapcsolatban csak most jutottam el oda, hogy egy kérdést tegyek föl, hogy lehetne kérni azt az előterjesztőktől, hogy amikor egy ilyen térkép másolatot ide tesznek, akkor mellékeljenek egy olyan másolatot, hogy ez Kalocsán hol van, beazonosíthatatlan. Tehát utána kell menni, meg kellene nézni, tehát sokkal könnyebb lenne, hogyha lenne egy olyan áttekintő térkép is rajta, hogy ez a terület hol van, és aztán fölnagyítva már láthatjuk, csak ezen se utca, semmi, tehát tudjuk, hogy Ciglid, van olyan, aki jobban ismeri, akkor azt megkérdezzük, de egy áttekintő térképpen sokkal könnyebb lenne tájékozódnunk. Köszönöm. Jó, utasítom a műszaki osztályt, hogy máskor legyen szíves áttekintő térképet is adni hozzá, be, és legyen szíves kiegészíteni a koordinációkat is, jó? Koordinátákat megadni. Jó, köszönöm az észrevételt. Más, igen, tessék parancsolni. Annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy a terület beazonosítására, hogy a terület az a szennyvíztisztító telep szomszédságában van. Ugye itt van egy szakhatár, ami szerintem megnézheti egyéb vállalkozásoknak a létrejöttét, és szerintem ez itt kedvező lehet a én beruházásomra. És nincsen kialakított betonút sem, csak földes út van. Nincsen a 1000 méteres körzetben ivóvíz hálózat sem. Úgy gondolom, hogy itt ez pont alkalmas lenne erre a célra az a terület. Jó, köszönöm a kiegészítést, de ez az előterjesztésben benne van, úgyhogy a képviselők tudnak róla. Köszönöm szépen. Azt, hogy milyen mélységbe olvasták el, tanulmányozták át, az más csak kérdés. Ilyen, is, úgyhogy köszönöm a kiegészítést. Van-e még észrevétel? Kérdés esetleg? Ha nincs, akkor kérdésről zártam, véleményezést részben már hallottuk. Katus Attila, bár most már értem azért a keringő sasokat, hogyha a szennyvízteletnek a határán van. Pénzügyi bizottság tárgyalta és eladása javasolja a terület. Köszönöm. Lakatos János. Köszönöm a szót. Gazdasági bizottság tárgyalta, az eladást nem javasolja. Jó. Köszönöm. Jó, akkor Szabó Balázs képviselő úrnak adom. Köszönöm szépen, bár benne van ugye a nyilatkozatba, de hogy mindenki hallja, akkor kimondhatjuk, hogyha ez a betáplálási és hálózatcsatlakozási kérelem nem kerül pozitív elbírálásra, akkor automatikusan mi bármit szavazunk, az azt jelenti, hogy az ajánlat nem ér, marad a terület az önkormányzatnál. Jó, köszönöm szépen. Ez szintén a szerződés tárgya lett volna. Én örülök, hogy ilyen aktív a képviselő úr. Mindig meg kell nézni a szerződés tervezeteket, hogy mit tartalmaznak, hiszen ennek is van már egy előzménye. Ez természetes dolog egyébként. Jó, akkor megkérdezem a képviselő testületet, most már akkor szavazásban elég sokat foglalkoztunk vele. A feladatot megkapta a műszaki osztály, úgyhogy kérem, aki támogatja az értékesítést, az szavazzon igen, aki nem, az nemet nyomjon, vagy tartózkodjon. Hét igennel elfogadtuk, négy nem és egy tartózkodásra, úgyhogy ezt az ingatlan azzal a feltétel, amit teljesíteni kell, értékesíteni fogjuk. Köszönöm. Jön egy következő, és ígérem, hogy a mai napon már... több nem lesz ingatlan eladás, még ez az egy. Kalocsai 331/1 helyrajzi számú közterületet érintő telekalakítás és területrész értékesítése, ez is visszatérő.
Kérdése van-e valakinek? Ha nincs kérdés, akkor megkérdezem, mert a kérdés volt zártan, hogy vélemény észrevétel van-e. Török Ferenc képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Szeretnék ebbe az ügyben rögtön elsőként észrevételt tenni, mert eddig elmondtuk, hogy nem nagyon szoktuk támogatni, és ahogy látni, nem is szoktuk támogatni az eladásokat, de van kivétel meg észszerűség, ezt már legutóbb is elmondtuk. És ugye kell a tisztánlátáshoz az is, hogyha jól emlékszem, a társas háztól ezt a területet egyébként az önkormányzat vette el eredetileg. Tehát ez az a társas háznak a telke volt, csak azzal, hogy megnyitotta vagy kötelezte az önkormányzat, hogy átjáró legyen ott, hiszen akkor még nem a 48-asok tere volt, ott egy teljesen más rendezetlen terület volt, ezért vette el az akkori tulajdonosoktól ezt a területet. Én ezt örömmel láttam, amikor ez bejött, hogy rendezni szeretnék a portájukat maguk körül. Azt is el szeretném mondani, hogy ezzel továbbra is azt mondom, hogy nem jönne létre új parkolóhelyek, hiszen ezen a területen a ház tulajdonosoknak az autói vannak, és amit legutóbb is elmondtam, hogy ott az egy beugró, egy sötét, rendezetlen, minden olyan dologra használt rész, ami nem a legegészségesebb. Éppen ezért én javasolnám az eladást, és az, hogy végre az egy rendezett, zárt, a tulajdonosokhoz visszakerült terület legyen, és nem utolsó sorban messze a legmagasabb árat kínálták eddig, bármilyen önkormányzati eladásról is volt szó. Köszönöm. Köszönöm. Bolvári Ferdinánd úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Repesett a lelkem, amikor Simon Zoltán képviselőtársamat és Villi Géza képviselőtársamat hallottam az elején, az ingatlan eladások bevezetésekét, hogy hát azért mindenáron ne adjunk el ingatlanokat, főleg ne úgy, hogy föléjük őket. Mert bizony, ha eladunk egy ingatlant, és nem látszik meg utána a városon, hogy hova került az ára, akkor azt föléltük. Én a legutóbbi alkalommal, amikor ez a napirend, vagy ez a javaslat napirenden volt, kifejtettem a véleményemet. Ez a véleményem most sem változott sokat. Meggyőződésem, hogy ez az ingatlan eladás csak a társasház lakóinak az érdekét szolgálja. De bekerült egy olyan kiegészítés ebbe a javaslatba, amit már el tudok fogadni. Tehát, hogyha ennek az árát célzottan ott a környéken parkolóhelyek kialakítására fordítjuk, akkor azt gondolom, megvalósult az a vágy, az az álom, hogy ingatlanból ingatlant csinálunk. Tehát Félvik képviselőtársamat idézem, ne élje föl az ingatlan vagyont a város. Ebben az esetben azt gondolom, hogy maximálisan eleget teszünk ennek, és kompromisszum készségemet szeretném hangsúlyozni, el tudom fogadni ezt a javaslatot így. Köszönöm. Köszönöm. Szabó Balázs képviselő úr. Köszönöm szépen a szót. Mikor legutóbb tárgyaltuk ezt az előterjesztést, ugye azt mondtam, hogy egyetértek Török Ferenc képviselőtársammal is, hogy van alapja a társasház kérelmének, de egyetértettem Bolvári képviselőtársammal is, hogy addig, amíg nem tudunk alternatívát biztosítani, addig ugye ne szavazzunk erről, ezért is került le. De ugye nem azért került le, mert ne volna szerintem 2.360.000 forintja az önkormányzatnak arra, hogy megoldást találjon. Én úgy gondolom, hogy ezt akkor kellett volna visszahozni, amikor megvan a konkrét megoldás. Mert értem én, hogy belekerült, hogy eladjuk, aztán majd ebből veszünk, de én úgy gondolom, hogy még nincs meg a megoldás. És nem azért nincs, mert az önkormányzatnak most az a 2.360.000 forint hiányzik. Én még egyszer mondom, egyetértek Török Ferenc képviselőtársammal, hogy van létjogosultsága a társasház kérelmének, viszont amiért le lett véve az előző testületi ülésen, hogy nem találtuk meg a megoldást, nem találtuk meg az alternatívát, most úgy került vissza, hogy még mindig nincs meg az alternatíva. Köszönöm szépen.
Képviselő úr figyelmét felhívom, hogy a magyar jogszabályok és az eljárási jogszabály szerint 60 napon belül vissza kell hoznunk, amiben nem döntöttünk. Ez elkerült a figyelmet. A másik meg nem kívánok nyilatkozni, mert a megoldás kapujába vagyunk. Maradjunk ennyibe. Sajtónyilvánosság előtt, mivel még nem dőlt el a kérdés, nem nyilatkozom. A megoldáson dolgozunk. Jó, van-e még észrevétel ezzel kapcsolatosan? Török Ferenc képviselő. Köszönöm a szót, polgármester úr. Én csak annyit szeretnék hozzátenni, hogy a képviselő testületben ülő képviselők az emberek bizalmából kerültek ide, és az önkormányzat vagyonát és felelősséggel a döntéseket hozzák és vizsgálják fölül, de az őket megválasztó emberek érdekeit is képviselik a testületbe. Köszönöm. Köszönöm. Előttem mindig ez lebeg, úgyhogy nincs ezzel bajom. Jó, van-e még észrevétel? Az, hogy másképp értelmez, ez egy más dolog. Jó, Bolvári Ferdinánd képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Megszólítva érzem magam török képviselőtársam által. Én, hogyha igaza van, a társaság lakói az én választókörzetembe tartoznak. De azzal, hogy én a külváros lakóinak szeretnék meg parkolási helyet, lehetőséget keresni, azt gondolom, hogy ha háttérbe szorítom is, egy picit nem szorítottam háttérbe, mert ahogy mondtam, most szívesen megszavazom ezt az előterjesztést, de a többség érdekét keresem a kisebbség ellenében. Ha kell, fölvállalom a konfliktust a saját választóimmal is, ha ők kevesebben vannak, mint azok, akiknek az érdekét szolgálom. Köszönöm. Köszönöm szépen. Remélem, hogy nem oda-vissza akarunk menni, mert azt nem fogom engedni. Tehát maradjunk az megszólításokon. Katus Attila képviselő. Pénzügyi bizottság tárgyalata és eladása javasolja terület. Köszönöm. Utoljára adok szót dr. Fivé Géza képviselő úrnak. Köszönöm a szót, polgármester úr. Nem szóltam még hozzá ezen a napirendben. Nem baj, de más vita alakult később. De szót megkapta, kész. Polgármester úr, meg szeretném kérdezni, hogy menjek haza, vagy maradhatok még? Nem, hát megkapta a szót, csak fölhívta a képviselőtestet figyelmét, hogy rossz irányba fordult. De nyugodtan tessék mondani, mert hazamegy, vagy legközelebb, akkor nem jön. Jó, rendben. Jó, okay. Hallgatjuk. Tisztelt polgármester úr, köszönöm szépen a megszólalásom lehetőségét. Tisztelt képviselőtestület, ugye itt gondolkodtam hozzászólni, de nem akarok ma annyit beszélni, hogy igen, belvárosi parkolás, én magam is igénybe veszem sokszor belvárosi parkolást, itt lakom. Én az elmúlt egy hónapban nagyon sok emberrel beszéltem, és sok embernek kikértem az véleményét, és sok üzlettulajdonosnak, akik itt laknak, ide járnak dolgozni, és azt mondják, hogy hát nem. Zsúfolt a belvárosi parkolás, mint ahogy minden településen, és nem érzékel senki a húda nagy problémát. És ez most szép dolog, jó, ezt a 2.360.000 forintot, amennyiben a képviselőtestület megszavazza az eladást parkoló kialakítására fordítjuk, de azért fel szeretném hívni a figyelmet, és polgármester úr is azért a választási ígéretében mondta, hogy mennyire fontosak az útfelújítások, járdafelújítások, kerékpárfelújítások, és Bolvári képviselőtársam említi, hogy a város peremén élő lakóknak is érdeke a parkoló kialakítás, igen, de például a kerékpárút felújítása, ami a Széchenyi úton keresztül megy, az is nagyon érdekük lenne, nagyon sok embernek, nagyon-nagyon rossz állapotban van, lehet, hogy ebből a pénzből ott is szép eredményt lehetne elérni. De mondhatnám még az esővíz elvezetést is, az is nagyon-nagyon fontos lenne a csapadékvíz elvezetése, hogyha arra fordítanánk. De szívemhez két legközelebb álló érdekcsoportot szeretnék figyelmükbe ajánlani, testületek. Nagyon kevés pénzt fordítunk a gyerekekre, nagyon kevés pénzt fordítunk a fiatalokra, a sporttámogatásra, az óvodáinknak a fejlesztésére, oda is el kellene a pénz. És ami még nagyon fontosnak tartom, Kalocsán a nyugdíjasokat, az egyedülálló nyugdíjasokat is nagyon tudná segíteni az önkormányzat, az őket terhelő feladatoknak az átvállalásából. Ezt a pénzt arra is tudnánk fordítani. Úgyhogy én megfontolnám, hogy ezt biztos, hogy a belvárosi parkolás, ami az autós parkolás,
mert ha még kerékpártárolókat alakítanánk ki, és azt népszerűsítenénk, hogy járjanak kerékpár az emberek, még az is egyébként egy jó ötletnek tartom, mindahogy ezt nagyon sok ember itt felvetette a belvárosban, hogy a kerékpáros közlekedés népszerűsítésére kellene figyelmet fordítani. Én az ő igényüket tolmácsoltam meg ezekben, és amik témákat felvetettem, szintén azokat a javaslatokat tolmácsolom, amiket hozzám eljuttatnak, és amiket az itt élők javasolnának, hogy milyen területekre fókuszáljon az önkormányzat. Köszönöm. Köszönöm szépen. Remélem, hogy Lázár miniszter úr tegnap sikerrel jár Brüsszelbe, és hamarosan bejelenti azokat a támogatásokat, amik erre a területre vannak, mert ezek mind ott föl vannak sorolva, azok a beruházási részek, kerékpárú karbantartás, járda, út, stb. Tehát ezeket, ha megnyílnak ezek a pénzeszközök, természetesen fogjuk teljesíteni. Remélem, hogy olyan intenzitással, mint ahogy a toppokat, és nem csak ígéret szintjén marad meg. Bízom benne, hogy hamarosan zöld lámpa van a Paks 2-n, és akkor nem okoz gondot nekünk ez a fejlesztési lehetőségünk. Most találkoztam először, hogy ezt a pénzt nem fejlesztésre, hanem kiflire ajánlja a képviselő úr, mert nagy része ez nem beruházás, nem felhalmozási jellegű. Egyetértek vele egyébként, nincs ezzel bajom. Tehát meg kell keresni a pályázatok közül most... Hát az ifjúságra, nyugdíjasokra, stb. Tehát erre a részére, tehát ez gyakorlatilag ugye ez működtetési téma, de egyetértek vele, tehát félreértés ne legyen köztünk, tehát minden terület súlyozottan kell, hogy jelentkezzen. Tehát gyakorlatilag azt kérdezzem meg akkor öntől, hogy ez módosító indítvány volt a határozat szempontjából, vagy nem. Vagy a határozat tartalmaz egy részt, hogy mire használjuk fel ezt a pénzt. Köszönöm a szót, polgármester úr. Nem tudom ezt a kiflis hasonlatát mire ért. Én arra értettem a kiflit, amikor működésre használjuk. Azt, hogy kerékpár utat újítunk fel. Azt, hogy esővizet vezetünk el. Azt, hogy az időseknek kialakítunk egy olyan rendszert, amivel az ők általuk végzendő kötelezettségeket mondjuk rá. Ez lehet, hogy a kifli kategória. De azt hiszem, hogy ők megérdemlik a kiflit és a nagy kiflit, illetve az ifjúság a gyerekeknél és az óvodák fejlesztése az pont fejlesztési kézzel fogható, tehát nem működési célú, az, hogyha nekik színesítjük az életüket, nekik a sport lehetőségeket szélesítjük, nekik a játszás, a szórakozás szélesítjük, az nem működési kiadás. Nem tudom, polgármester, hadd kérdezzek már vissza, hogy most akkor így letisztáztuk, vagy nem. Igen, letisztáztuk, tehát én értettem egyébként. És a kérdésére a válaszom, hogy nem módosító javaslat volt, csak az önkormányzatnak szeretném felhívni, és a képviselőtársainak is a figyelmét, hogy ilyen jellegű beruházásokat is tervezzünk be. Köszönöm. Rendben van, tehát én értettem egyébként, nagy része mégiscsak az a kategória volt, mert a csapadékvíz elvezetés, a kerékpárú fönntartás, ez mind működési költség. Az óda az nem, de hamarosan ide kerül egy nagy döntés a képviselőtestület elé, mivel kiírták az óda pályázatokat is. Erre van lehetőségünk, megnyílt, hogy 400 millió forintos pályázatot adjunk benne rá. Ennek az előkészítése folyamatban van, illetve jövő héten ebbe a képviselőtestület nem döntési szinten, hanem megbeszélés szinten találkozni fog. Tehát vitatkozzunk róla, tehát egy kicsit elébe ment a képviselő úr, tehát lesz ilyen fejlesztés, komoly fejlesztési lehetőségünk lesz. És ugyanígy a csapadék víznél is, tehát ott is megnyílt a pályázati lehetőségünk. Mennyi most értem? 200 millió forintba, tehát ott is készítjük el a toppokat. Ennyi hasznunk volt, hogy visszafogták a fejlesztéseket, hogy most hirtelen egyszerre írják ki ezeket a pályázatokat, és pályázhatunk, és innentől kezdve beindul a fejlesztés a városba. Amiért én kaptam kritikát, igaz, hogy ennek külső feltételei nem voltak adva, mert a kormányzat leállította, de most szabad utat kapunk, és innen mehetnek a fejlesztések is a városba. Köszönöm szépen, és akkor nem veszem módosító indítványnak. Köszönöm. Van-e még ezzel kapcsolatosan? Ha nincs, akkor lezárom, és szavazásra bocsájtom a ingatlan eladást.
A képviselőtestület végül 11 igennel és egy tartózkodással elfogadta a területrész értékesítését. Köszönjük figyelmüket, tartsanak velünk jövő héten is, amikor a február 22-i képviselőtestületi ülés további részét sugározzuk.